Telített az albérletpiac Pécsett, mondta a stábunknak a szakember. Lénárt Melitta tapasztalatai szerint jelenleg a belvárosban, az egyetemi városrészben és a Mecseken keresnek leginkább kiadó lakásokat azok, akik a Baranyai megyeszékhelyre költöznének. Most a felsőoktatási ponthatárok kihirdetése után folyamatosan érkeznek a külföldi és a magyar diákok is. Jelenleg elég gyorsan működik ez, mert most ugye az interneten keresztül, vagy több fórumon keresztül már videóba át tudjuk küldeni az ingatlanokat, és célirányosan jönnek a lakásokhoz, illetve pontosan tudják, ugye, hogy milyen feltételekkel tudják kivenni az albérletet. Emellett előre megkaphatják a bérleti szerződést is a komoly érdeklődők. Korábban problémás ügyfélkörbe tartoztak a külföldiek, ám manapság már odafigyelnek a tulajdonosok szabályainak betartására, tette hozzá az ingatlan közvetítő. Most leginkább az egy-másfél szobás lakásokra nőtt meg a kereslet, de a három szoba plusz nappali kialakítás is népszerű. Összetudnak akkor költözni, és többen ki tudják bérelni a lakásokat. A kettő szoba plusz nappal is a nagy és új igényes lakás, újépítésű lakások mennek, akár 260-350 ezer forintért is. Ez az ár azonban városrészenként eltér, még akkor is, ha hasonló az ingatlanok elrendezése és mérete. Ennek az az oka, hogy napjainkban már szinte túl sok az ingatlan közvetítő, emeli ki Lénárt Melitta. Mivel nagy a konkurencia, az irodáknak egymással kell versenyezniük a lakástulajdonosokért, hogy minél jobb áron kínálhassák az ingatlanokat. Eközben szem előtt kell tartani az értéket és a piacot is.